Sziasztok! Én Godi8 vezér vagyok, és ebben a videóban itt van a mi Freddy, Five Nights at Freddy sorozatunk második része. Elfelejtettem a múlt részben elmondani, hogy ez igazából egy horrorjáték, még ilyen dal, aki nem tudná. Na, de szerintem kezdünk is bele. Megnyílt a pizzéria. Hello, szia! Ki mondta, hogy fölvesz? Fölveheti a telefon. Ki mondta, hogy hívhatsz? Rájöttem egy valamire, hogy csak ezt az egyet kell nézni, Puppet miatt. Oké. Halljátok, beszél a Phantom Foxy. Itt vannak a régiek. Ezek is majd mozdulni fognak emígy. De nekünk ezt a szép kis zenéset kell nézni. Arra rájöttem. És amikor elkezdődik, akkor ezt kell nyomogatni mindig állandó, szerintem. Ne. Mindjárt Csika is elmegy. Pont a kedvencem megy el, az mindig utána. Mindig ugyanoda mennek, azt vettem észre. Az mi volt? Talán túléljük ez a taktikával. Hol van Bonnie? Itt van, jó van, gitározik nekünk! Ezeknek van egy taktikájuk, vagy nincs? Van. Mi ez a zene? Nem akarom ezt a zenét. De a zene ijesztő. Nem akarom hallani. Mi ez? Miért van ilyen zene? Most meg fogunk halni, fogadni merek. Most így fogok maradni, nem érnek el. Ha most levenném, akkor meghalnék. Mi ez? Gyerünk már, menjetek már innen. Nem ezt akartam.
hát... nem sikerült. Hát, nem sikerült. Na még egyszer, és akkor... Basszus, de megjöttem. Nem a kamerát akartam, hanem a maszkot. Na gyerünk. Fú, basszus. Erre nem számítottam. Mindenhonnan jöttek. De nézzetek már, ennek a csávónak sikerült, nekem majd nem sikerült. Freddy Fazbear Pizza. Ilyen könnyen beszél, ha meghalunk, hát ez szép tőle. Miért nem mondaná, ne essen pánikba, maga meg fog ma halni, miért nem mondja ezt? Azt nem értem. Mindig összekeverem egy kicsit a kamerát meg ezt. De ne hihetd már megint. Basszus, nem vagyok jó ebben a játékban, de azért próbálkozom. Balloon Boys. Aludj szépen, Pabot, vagy marionett, vagy mi az már. Vagy adjál nekem egy jó ajándékot, ha már ilyen kedves vagy. De ez olyan, mint a belennének csukva a szemeik. Még ki vannak nyitva. És hát Freddynek olyan. Csak Freddynek. Azt most megijedtem. Félek. Ne, ide, itt lesz. Tudtam, tudtam, mindig ide jönnek. Csak Marianne.